1945. június 2-a. Bad Kreuznach, Németország. Drága édesapám, Németországból, amerikai fogságból írok magának, hogy tudassam, élek. Az elmúlt egy év életem legnehezebb időszaka volt. Sokszor veszítettem el a reményt, hogy valaha viszont láthatom otthonomat és családomat. A legvéresebb harcokban, a legsötétebb pillanatokban egy ember tartotta bennem és bajtársaimban a lelket. Sebő Ödön parancsnok, akinek mindannyian az életünket köszönhetjük. Pedig eleinte bizalmatlanul fogadtam, hiszen nem sokkal múlt 22 éves, amikor Gyimesfelső-Lokon megismertem őt. Hamar kiderítettük róla, hogy nem tiszti pályára készült, útja mégis az első budapesti gyalogezredhez, majd a Ludovika Akadémiára vezetett. Évfolyam másodikként Gyimesfelső-Lokra, a 32. határvadász zászlóaljhoz kérte magát. Sokat emlegette, mennyit hallott a székely legények helytállásáról. Azt hiszem, egyikünk sem okozott neki csalódást. Ekkor már gőzerővel folyt a keleti határok megerősítése. 1942 tavaszán létrehozták a székely határőrséget is, hiszen nem csak a szovjetektől, hanem a románoktól is tartanunk kellett. Sebő parancsnokkal, akit időközben főhadnaggyá léptettek elő, és megkapta a gyimesbükki őrs parancsnoki tisztét is, sokat jártuk a gyimesi hegyeket, megcsodálva azt a gyönyörű vidéket, amelynek védelmére felesküdtünk. A háború boklát augusztus 26-án kezdtük megtapasztalni. Nem akármilyen ellenséggel néztünk farkas szemet. A vörös hadsereg jól kiképzett és jól felszerelt alakulatai közeledtek az 1000 éves magyar határhoz. Többszörös túlerőben voltak. Egy magyar katonára 50 szovjet jutott. Parancsnokunk leleményességének hála az ellenség azonban jó ideig azt hitte, sokkal nagyobb haderővel áll szemben. 4 aknavetőnk, egyetlen hegyi ágyús ütegünk és a hírhedt T-34-es szovjet harckocsik kilövésére alkalmatlan 37 mm-es páncéltörő ágyunk. Vajmi kevés volt a gyimesi szoros védelméhez, de folyamatosan mozgattuk a nehéz fegyvereket, azt a látszatot keltve, mintha egy sor ütegállásunk lenne. Hányszor mondogattuk magunkban a háború kitörése óta, hogy a hazáért mind halálig. Édesapám, én ezekben a napokban értettem meg igazán, mit jelent az, hogy mind halálig. Vízhangoztak a hegyek a nehéz ágyú és géppuska tűztől, számtalanszor vívtunk közelharcot a szovjetekkel, főhadnagyunk velünk együtt az első vonalban harcolt. Folyamatosan bíztatott minket, így újra és újra visszavertük az ellenséget. Sok bajtársam áldozta fel az életét azért, hogy az állandó ellentámadásokkal lelassítsuk a vörös hadsereg előre nyomulását. 3 hétig voltunk képesek feltartani őket. Csak később tudtuk meg, hogy ezzel rengeteg életet mentettünk meg. Ennyi idő alatt újra szerveződtek az Erdélyben állomásozó csapatok, és szervezetten tudtak az Alföldre vonulni, kicsusszanva abból a gyűrűből, amit az északról, délről és keletről egyszerre támadó szovjetek hoztak létre. Szeptember végén azonban már mindenből hiányt szenvedtünk. Alig volt fegyverünk, lőszerünk, gyógy- és kötszerünk. Halálra ítélt zászlóalj voltunk, az ellenség által körbekerítve. Egyik éjszaka csüggetten ültem a lövészárokban, amikor megjelent Sebő parancsnok, és azt mondta, egy lehetőségünk van, ki kell törnünk. Nem akármilyen katonai tudásról árulkodott a terve, amelyet megosztott velünk. Azon az éjjel minden egyes lövészárkot és tüzelőállást végiglátogatott, hogy mindenki tőle tudja meg, mi vár rá. Az éjleple alatt indultunk el a Kovás-patak mentén. Már hajnalodott, amikor heves vihar csapott le ránk. Így jutottunk el hosszú utunk első állomására, Csíkszentdomokosra. Még ma is alig merem elhinni, de kijutottunk az ellenség gyűrűjéből. A főhadnagy megmentette az életünket. Nem először, és nem is utoljára. A következő hónapokban több 100 kilométer gyalogoltunk, folyamatos utóvét harcot vívva, biztosítva a német és magyar erők visszavonulását. Sebő Ödön végig tartotta bennünk a lelket. Szükségünk is volt rá, mindenütt szörnyű látványban volt részünk. Lebombázott települések, a szovjet katonák brutalitásáról beszámoló, elcsigázott helyiek. Csak remélni mertem, hogy maguk biztonságban vannak. Így jutottunk el a Felvidékig, majd Csehországig, ahonnan Németországba vezetett az utunk. Ott estünk amerikai fogságba. Csak pár nappal ezelőtt jutott el hozzánk a hír, hogy a háborúnak vége. Tudom, a megpróbáltatásaink ezzel még nem értek véget. A hadifogoly táborban már most azt rebesgetik, hogy francia földre visznek minket tovább. De abban is biztos vagyok, hogy Sebő parancsnoktól olyan életre szóló leckét kaptam emberségből és bátorságból, amely előbb-utóbb hazasegít majd. Kérem, édesapám, mi hamarabb írjon nekem, hogy megtudjam, épségben átvészelték-e a háború utolsó hónapjait. A mielőbbi viszontlátás reményében üdvözli szerető fia, Lajos.